Manhattanben vagyunk, itt vagyunk Manhattanben, akkor az írekkel ünnepeljük Szent Patrik napját. Hát ez volt az írek nemzeti ünnepe, most itt vagyunk a Rockefeller Center mellett, lent kariznak az emberek, rengeteg fiatal van, mindenki zöldbe öltözik, arról éreztük magunkat, mert sokkal több fiatal, csak ezt tudom mondani, sokkal több fiatal és burizós arcot lett, mint legutóbb a kínai új évben. Mindenki segrészeg, mindenki be van szívva, de attól függetlenül, hogy buli az egész. Előbb vettünk egy fasz a pizzát, 5 dolcsiba kerül egy szelet pizza, $3 egy kávé, meg a tea is. Hát így nyomják itt Manhattanben. És hát így nyomjuk mi is. Kicsit esik a hó, picit hideg van, este még jelentkezünk, megyünk egy kis motocrossóra. Sziasztok! Na mára végeztünk, eltettem egy új sapkára, de ezek az írek szétszették a várt. Teljesen be vannak borulva. Csupa szemét minden, segre isztagek, de azért jól érzik magukat, ez a legfontosabb.